Dile, tu aveți dealul cămin. Én már csúcsó vagyok, úgy érzem. Együnk a medvével szemben. Senki, sohanyja. Én megvárom a szólja. Doboz. Ja, csak doboz. It is water forest protector which are diet. Which are? Diet. Died. And it's okay. Ah, it was a statue. Statue, yeah. Ja, ez egy szobra volt az erdővédőknek. Akkor most már nem védi senki az erdőt. Okay, I will be speak about this because this is about story after windstorm. Aha, ez a szélvihar utáni történetet akarja elmondani. Yeah. Okay, guys. János. This is 43 hectares. It is a water forest which we implemented in 2005. 43 hektár? 43. 43 hektáros a terület, és ez egy úgynevezett vizes erdő projekt, amit 2005-ben csinálták ezt a projektet. And 2004 on the 19 November was huge massive windstorm in the whole territory and was destroyed 12,000 hectares. 2004. november 19-én volt egy óriási vihar, ami 12.000 hektáron tönkretette az erdőt. And you remember from yesterday's presentation, first picture was about this completely destroyed Teljesen in this place ledöntött too. hegyoldalak voltak 12.000 hektáron. And curiosity it is about what was happened in 19 November. Igen. Yeah, and it's cold frontal system from Polish side flowed to inside to High Tatras, and before that it was in Poprad Valley. It's down. Was extreme heat. November was quite hot, about 15 to 20 degrees. Szóval ami érdekes volt, hogy november 19-én a lengyel oldalról nagyon-nagyon hideg áramlott ide be, és találkozott a Poprádi tónál, ahol viszont egy meleg volt ott a légkör, és ez a kettő találkozott. Yeah, and speed on the top of mountains in Lovnice Stit was about 176 km per hour. Igen, tehát hogy itt a Lomnici tetőnél a szélsebessége 176 km per óra volt. But on the slope of this place was from monitoring was about 235 km per hour. De már a lejtőn a monitoring rendszerek azt mutatták, hogy 236 km per órás volt a szél ereje. And this wind completely destroyed whole 12,000 hectares, because it was very fast, and this was interact between hot zone and cold zone and created massive turbulence and cutting of trees. Tehát a hideg áramlat, ahogy a meleggel találkozott, így egy ilyen turbulencia egyre jobban felgyorsította, és ez okozta ezt a nagy sebességű szelet. And after that was a huge debate about in Slovakia about protection of forests and how to restore, and was huge conflict between environmentalists in Slovakia, in forest managers and other guys. És akkor ezután egy óriási ilyen közvita alakult ki, hogy lehet az erdőket megvédeni, és nagyon nagy ellentétek alakultak ki a különböző szektorok között, a környezetvédők, erdészek között. It was a very emotive discussion, and my NGO starting to raise money to implement idea about this link between water and to restoration of lands.
Ez egy nagyon érzelemmel túlfűtött vitatkozás volt, és az ő szervezete kezdett el pénzt gyűjteni egy ilyen kampányra, és hogy edukáljon arról, hogy a víznek a szerepe az egyensúly megteremtésében. And we find a great sponsor, Slovak Saving Bank, with its sister from mother from Austria, it is Erste Bank. És az osztrák Erste Banknak a helyi leányvállalata, ami a szlovák megtakarítási bank volt, az lépett fel szponzorként nekik. And was a unique situation because general director was a very nice lady from Austria, and he was very clever. And in this moment we sent this proposal, and he was completely fascinated and said, okay, we are support this. Szóval egy nagyon szerencsés helyzet volt, mert az igazgatója a banknak akkor egy osztrák személy volt, akinek amikor elküldték a javaslatot, nagyon intelligens személy volt, és hogy így egyből azt mondta, hogy fú, ez milyen fontos, és hogy ezt kell támogassák. And we create contract for 10 million crowns. It was about 330,000 euros. 330,000 eurónyi finanszírozást kaptak ettől a banktól. And from summer we are daily here on this place work around 120-150 youngsters from 26 countries. Tehát akkor a nyáron minden nap itt voltak fiatal önkéntesekkel, 120-150 önkéntes jött, hogy segítsen a munkálatokban. And we make services for hall, for accommodation, eating, relaxing for people, and daily whole summertime is vacation with a group building with these water retention measures first. On the autumn we are planting around 40,000 8 kinds of different species. Tehát a nyáron ilyen nyári táborokban jöttek ezek a fiatalok, és akkor ők intézték a szállást, az étkeztetést, mindenfélét, és a nyár folyamán a vízvisszatartási elemeket csinálták meg, míg az ősz folyamán pedig 40,000 fát, 8 különböző fajtát ültettek. On the finish we are established with the two water protector of forest, and just now you can see you can walk everywhere. It's sometimes places which are still exist with check dams directly, and it's you can look what was happening. Is some best overgrowth of forest in High Tatras. Here is 42, and from whole budget we implemented 3 places. It's first 42. It's Tatranska Lomnica. It is about 36 hectares, and in west side in Horní Smokové it is about, I think, 12 hectares. Szóval a legvégén felállították ezt akkor még jobban állapotban lévő szobrot a erdő védelmezőjeként, és 3 ilyen területen csinálták ezeket a rehabilitációkat. Ez ugye a 42 hektáros, van még egy 46 vagy 36 hektáros, és egy 12 hektáros terület is. And with emotion discussion about controversial discussion about how to restore of nature, because it's very strong. We have a lot of very strong environmental NGOs in Slovakia. We just completely fanatic to stop everything. And and this example, it is saying that it is necessary to help from people. If you have impact to destroy something, you need to repair. Tehát Szlovákiában nagyon erősek ezek a környezetvédő szervezetek,
de hogy sokszor igen fanatikussá válnak. Tehát van egy olyan irányzat, ami azt mondja, hogy nem szabad a természetbe beavatkozni. Tehát például ebben az esetben ledőltek a fák, úgy kell hagyni. És hát ők ezzel a projekttel megmutatták, hogy ha az ember rossz irányba beavatkozik a természetbe, akkor avatkozik be jó irányba is, és ezzel az ültetéssel bebizonyították, hogy ez is egy fontos irány. And this was completely down, this Completely, szóval itt completely. teljesen le voltak a fák, ki voltak dőlve, és ez De a azóta fák nőtt. kitermelődtek? A fák valaki elvitte. What happened to the fallen trees that time? With timber from the trees was transported, and it waste from trees which we make with these barriers for to stop erosion. Tehát, hogy egy részét elvitték, de hogy nagyon sokat felhasználtak itt a gátakban, amiket aztán megcsináltak. And you can see above his root from timbers, which is still here, and it is good. We create with this harvest of branches and roots on one place, and create with like good houses for animals. Tehát ugye az ágakat, gajakat összegyűjtötték, és akkor az egy jó élőhely ott az élőlények. Azok a részek, ahol nem ültettek fát, azok Szilvia, hogy kérdezd meg, néznek? milyen irányba dőtött a fák? Így, ez. The trees were falling down like Yeah, this, yeah, right? yeah, Vagy yeah. neki a hegynek. Nem, lefelé volt, ugye így jött A a szél, Magyarságnál is így jött a szél lefelé. 3 évvel ezelőtt és hogy, voltak így Ahol nem avatkoztak be, azok Yeah, hogy néz igen. ki az You erdő? say there are 3 sites, but what about the areas where you didn't do this? Yeah, but we are coming to from my responsibility. It's one, and another it is low-level conditions like this. This is some best conditions or overgrow, because it is here is a lot of water staying here, not runoff, and because it's if you are don't restore and manage of rainwater, it is lost water. It mean it is low level balance for water for to overgrow new. And in new. those other areas you don't see this level of No, regrowth. no. Szóval itt azért tudott ilyen gyorsan megnőni, mert a vizet visszatartották, és ez kedvező adottságot adott a fáknak, hogy felnőjenek, de azokon, ahol nem csinálták, ott sokkal kevésbé nőtt még vissza. And this is quite diverse forest, but if you are looking outside that it is, didn't work nothing, it is like pioneering trees. Hogy ez itt egy nagyon gazdag összetételű erdő, amit ők visszaütöttek, de ahol nem nyúltak hozzá, ott meg jönnek az a szukcessziós vonal a pionírfákkal, ott végig kell megint menjen. Ez viszont így felgyorsította, hogy Egy igen. Yeah. And for example, which trees was like this which we planted here. Look, just now, yeah. And this is more diverse, and it is ecosystem. It is quite good condition, and it is very interesting that it's here is coming a lot of animals. Tehát, hogy ezzel a beavatkozással itt már a biodiverzitás nagyon szépen kialakult, és nagyon sokfajta állat van itt. And it's my recommendation because it's for future. It is a problem about desertification, and we have a lot of have a lot of problem because we have here in Slovakia is many monocultural forest. It is died because it's water is lost, and it's after that is insect to coming and to destroy the ecosystem, and we need to help to. And first is what is extremely important to harvest rainwater and to create condition every drop of water staying here, not run off away. Tehát azt mondja, hogy persze mondhatjuk azt, hogy a természet egyébként tudja magát regenerálni, csak ez nagyon sokáig tart, hogy ráhagyjuk, és hogy az embernek megvan ez az ereje, hogy bele tud pozitívan is avatkozni, és egy kicsit felgyorsítani ezt a dolgot, és a víz visszatartással tényleg kialakítani azt, ami kedvező, és visszaállni, az egyensúly visszaállítását segíteni. And it be careful because it's in this forest does not is beaver. Sorry?
beaver. No beaver? Bear. Bear. No bears. Yeah. Ja, oké, szóval vannak itt medvék. Hol? Hoppá, viszlát! Dovidenia. And it is here is one erosion valley. You can see how it is completely stabilized. It's not erosion process, and it is good condition, and everything is growing. Yeah. Nem nagyon látunk itt eróziós folyamatokat, hanem nagyon jók a... We can walk, and after 20 minutes we are stay here again, and we can discuss if you have questions. Okay? Ja. We will go to see some water retention. Yeah, I trying to find, because it is important like this. Look. Ja, ez is az. Aha. And was in whole this place was built like this, about more than 4,000 pieces. Szóval ilyen kis beavatkozások itt is, mint ilyenek, 4000 hasonló kis gátacska, ami gátolja a lefutást. A kidőlt fákból csináltak ilyen. Igen. Itt látszik, hogy itt egy ilyen eróziós föld volt, és akkor ezt megfogták. Az érzéke itt is dolgozik. Ja, igen, itt azért van valamilyen. Vannak ottan is valahol. Aha, igen. Mondjuk ahhoz képest, hogy tavasz van és most volt hóolvadás. And this forest manager from High Tatras is managed for to clean and to not clean, but to cutting to decreasing of high density of species. Elvileg az erdész kellene ezt egy kicsit karnakolni. Igen, ez itt egy kicsit vadregényesebb így. Ha van szennyező egy. A helyi alapanyagból, ami... De maga onnan kidőlt a fa is egy természetes alapon kidőlt. Hát a jó irányba dől, igen. De mind lefele dőlt. Hát ez az. És keresztbe is kellene, nem? Yeah, valley, and we are making cross using of wood. Look, this is about 25 centimeters. It is this tree about 20 years. Aha, ez egy 25 cm átmérő fa, 20 év alatt nőtt. 20 years old this is. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 15, 20. Ilyen a matek. Oh, this is a big root, right? It's a big tree. Wow. Because this hot emotive discussion was about the loss of space for animals and for small animals, habitats and so on, and we can maybe find place which is completely how to say, ako sa povie, že sa drevo rozkladá, keď má viacej vlhkosti a vlastne akože hnilobné procesy štartujú. Pre hnilobné procesy potrebujeme viacej vody, ak je vlhkosť. Hogy tudjon a fa korhadni, ahhoz kell neki nedvesség. A vlastne akože, že práve tieto veci ako jednotlivé bariéry vytvárali tie podmienky, aby ten proces sa rozkladal, aby bolo dostatok aj potravy pre habitat. No és az, hogy így el volt készítve, tulajdonképpen a fa nem tudott kiszáradni, úgy ott kezdett korhadni, ami mindenféle rovaroknak is tulajdonképpen segített evőeszköznek.
Nem, ezek már saját hajtás. Nem hajtás, az ültetés. Érlett a magot. Saját ültetés. Tieto veľké sú nasadené, ale tieto sú... Nem, de saját Szaporodás. Saját A my sme v našom vodnom lese, takže akože si nerob starosti. I think it's about 6-7 cubic of biomass, which means it is every year to grow to your 1 hectare. It is more biomass, but from this timber, which you are need for your economy, is about 1/3 approximately, which mean you have, for example, 1 cubic or 2 cubic of wood on your hectare for your economy. Annyit mondanék, hogy egy hektárra vetítve ez 2000 köbméter vizet jelent, hogyha ezeket a technológiát használjuk. Kell vagy nem kell? My idea was to explain to you about to understanding about this is economical, because it's not only fashion trend about environmental, because it's nice, but it's what is mean for economy too, because it's doesn't matter if you have manage of pastures or forest, it is the same principle. Azért hangsúlyozza ezt az anyagi hasznot, mert nem csak egy divatról beszélünk, hogy védjük a környezetet, hanem ez anyagi haszont is jelent tulajdonosnak. Nekem egy olyan kérdésem, ahol lehet, hogy lemaradtam, hogy itt milyen vízmegtartó módszereket használtok, már nekem nem volt. Ott volt az előbb, ott azok Igen, azért ezek a kiidő. After this catastrophe happened in 2004 and the trees were down, did you notice or monitor change in the local climate, in the weather, more storms or less rain? Did you see such things? Here was I find some young trees which was after wind was Didn't harm it? Was a little to change of diagonal, not to vertical, but change. But it is whole problem which is here. From my point of view, it is about Poprad Valley, because it's still a very dry place. And for perspective will be again a new storm in Hydratras. But our ambition was to make, to helping for forest, to make a diverse forest together with better condition for restore. Yes, but did you notice that since there were no living trees, there was a change in the photosynthesis and therefore there was less rain maybe for a few years? Did you notice? Or and 2 years on weather. implemented, we are starting to monitorize. But I have not money because I am NGO, and it's not interesting. It is space for again for researchers guy because it is this ecosystem. It is really unique for to obtain these knowledges, how it's growing, and to confront different technology. And our ambition on the 2005 was, listen guy, you have some ambition like this solution. No, keep everything like this, to restore, to monoculture, and to make some evaluation which technology and which system is some best for restoring, for positive for bioclimatic system, for biodiversity, for water management and so on. Tehát, hogy nagyon nem volt a forrásuk, tehát, hogy ők megcsinálták ezt a projektet, de sajnos nem volt nekik, mint egy NGO-nak a forrása a monitoringozásra. Ez az, hogy nincs együttműködés, mert kellett a kutatóintézetek, akik itt nagyon hasznos információkat szerezhettek volna, de ez úgy látszik, hogy sajnos nem haraptak rá. De végül csak klíma változott itt, vagy nem változott?
nem lehet tudni. Did you Nem lehet feel tudni. any change? Exactly. I have here, for example, here is I have a thermocamera, and when I am going, I'm make photo documentation and to harvest a lot of documentation about quality, about how is temperature is here, how is temperature outside, and so on. But it's not a legal research. I'm speaking about it is necessary to have official research about. Ahhoz, hogy ez érdemben lehessen rá hivatkozni, hivatalos kellene legyen. Meg még azt mondtam még, hogy itt igazából, mint hogyha úgy értettem volna, hogy a klímában változás, vagy nagy hatással a Poprád völgyre van. Igen. Leginkább. A Poprád völgy az száraz, meg meleg völgy, és itt lehetett volna tanulmányozni például a csorbató hőmérsékletét, hogy az hogy változik, de nem végeztek ilyen kutatásokat ezen a téren. I have also a question. Sorry, just now, Zoltan. This is about this our friend from Kisuce. Create new technology using of divé svinie, jak sa povedia. Yeah. And to give corn inside and with animal coming and to dig it and to create depression, and with water it is harvest here. Okay. Tehát volt egy olyan kísérlet, hogy a kukoricát így a földbe rejtették, hogy a vaddisznó jöjjön és ő túrja ki ezeket a kis vájatokat. Yeah, and this is look about it is completely cold, and this is temperature about 15 degrees, and heat is outside about 14 degrees. Yeah, and this how is important to harvest a lot of water on the system, and we are creating different technology but it's another part. But it is by thermocamera system you can find very fast about reality, about it is good for climate system or not. If you are looking on for example in your urban zones, and you have 60 degrees on parking place or roads, outside there is not water, it is about 14 degrees, and outside where is water is 20 degrees. Mindenki egy hőkamerával is akár saját maga is megnézheti, hogy a különböző felületeknek milyen hőmérséklete van. Mika, when you planted this 8 species of trees, yeah, you planted random or it was a plan? How to? No, we create chaotic because it's like nature. Random. Yeah. Yeah, because it's not good like line and so on, because no, I'm just asking if for this 100 square meter it was a plan to plant each kind of trees, 5 or no? No, we create a system that it's, for example, it's around 40,000 pieces both, and how much was different kind. It's expert decided, and with trees we implemented, planted here. And we create, for example, some space no planting, some place which was like this and these trees and so on. And it was like chaotic system, like nature. Tehát ilyen véletlenszerűen ültették a fákat, bizonyos helyeket kihagytak, itt például egy ilyen kis tisztás van, tehát igyekeztek a természetet utánozni, hogy történik a természetben, és azt úgy próbálták ültetni. We can walk to maybe to another place, but be careful, yeah? Mondja a korhadás, hogy ez jó, hogy így elkorhad. És ez csak úgy, ha a vizet kap. Yeah. And it's in 1 kilogram of biomass is about 0.4 kilogram of carbon. Yeah? And it's 55% of carbon. It is from humus. From humus it's 55% of carbon. Ugye a humusz 55% a szén. Igen.
És akkor 1 kg biomasszában meg 40%-a a szén. 0,4. Which means it is, if you have more water, you are fertilizing of soil. Hogyha van vized a rendszerbe, akkor igazából táplálod, igen. Yeah, it is not invest to pesticides and to chemical industry and to helping to fertilize of soil. This is classical example. A víz hozzásegít, hogy tápláld a talajt a kemikáliák nélkül is, vagy kevesebben. Le kell bélyegezni. Még ma. Le kell bélyegezni? Ja. Kicsit nagyobb duga. Ki kezdi? Polgármester kell mutassa a példát. Hát igen, előjáró. Jó példát Ellen van a mutassa. izébe. Hol? A kocsiba. Még kellett volna? Hát lehetett volna. Na, az De mondjuk lentről lehet, hogy erre Biztos, hogy fel tudok jönni. Не скрывайся. Csak ha esik az eső, akkor nem annyira. Okay. I will be little to introduce about this place, and it's down in this village Tyahanovce, living around 1,800 people. Ja, sorry. Szóval most be fogja mutatni, hogy itt milyen munkálatokat végeztek. Itt van Tahanovce faluja, itt van alattunk, 1800 lakossal. And 1988 was here in village massive flooding. 1988-ban volt itt egy óriási áradás. And water authority decided to regulate it of very small streams down direct in village. Hát ugye a vízügyi hatóság úgy határozott, hogy leszabályozzák a vízfolyást, de hogy nagyon szűk, keskeny csatornákat alakítottak ki. And in this moment in 19 was investment money around $600,000, which just now is about 2 million euros. A 90-es években erre a beavatkozásra $600,000 értékű, ma kb. 2 millió eurónak megfelelő pénz volt. And it was not easy to find this money, and this was revolution change and so on, and we are starting to helping with village to analyze this whole space and to debate, and especially around to 2004 when we signed on the Košice Parliament, Košice Protocol for Water, and this place was prepared project how to restore whole system here. Tehát ez egy nehéz időszak volt a 90-es években, amikor a problémára próbálták a megoldást megkeresni, rengeteg párbeszéd, közösségi párbeszéd volt, és nehéz volt erre forrást is keresni, ugye a forradalom után, és 2004-ben jutottak el addig, hogy itt a kassai regionális parlamentben aláírtak egy ilyen víz-visszatartási, víz-rehabilitációs stratégiát. And when we starting with implemented government program for restoration in 2010, signed on government, and Tyahanovce was selected like one from 30 communities for starting project very fast because it was ready to implement. És amikor addig jutott, hogy 2010-ben végül is egy kormányprogramot hoztak létre az ilyen témára, ilyen kihívásokra, akkor a 30 nyetes projektből Tahanovice volt az egyik első, mivel már nagyon elő volt készítve a beavatkozás. And in March, April in 2011 was built this small ponds. Around 7. 2011 március-áprilisában építették ezeket a 7 darab tavat összesen.
and budget was 30,000 euros. 30 000 euróból. And it was finished of Radičova government, is new political leader in Slovakia to stop. And after that is starting from water authority push to analyze about danger situation, about geological structure, and starting to moving because a lot of water and problem to danger for villages. És aztán az akkor még támogató kormány ugye leváltódott, és akkor nehézségek léptek fel, mert az új vezetés az inkább a veszélyt látta ebben, és egy csomó ilyen így gátat szabtak ennek a kezdeményezésnek. Gátat a gátnak. Igen. And it's in resolution from official state authority was to liquidate whole system for village. És a hivatalos hatósági végleges döntés az volt, hogy ezt meg kell szüntetni. And it was completely empty, without water, and was make some digging of space for flow over again to village. And after 2 years I came and visited here, and I was completely shocked. What is mean? It's a lot of water again. I published on the Facebook, and this guy is say info that we are implemented like Fisher group in from these neighbors. And Tehát ezután a hatósági döntés után le is kellett vezetni a vizet, tehát úgy kiestek úgy, hogy lemenjen az, amit vissza van tartva, és el is hagyták ezt a témát. De 2 év múltán így Mihály erre járt, és azt vette észre, hogy hát meg vannak telve a tavak, és akkor talált rá a Milánra, hogy ő egy helyi horgász egyesülettel, és hogy ők újra csinálták. And Milan with whole team of fishermen authorities here in local level, and to make services and build capacity and to manage whole system for this together with villages. Tehát, hogy ezzel a helyi horgász egyesülettel ők gyakorlatilag megint egy komplex rendszert építettek rá, és ilyen szolgáltatásokat is nyújtanak, meg figyelemfelkeltési tevékenységet is folytatnak. For example, this pond was not exist, and 2 years ago was rising donation for whole Slovakia to harvest of money from people, and was raised 8,000 euros, and this money was used to helping for building to another structure. Szóval ez a tó, ez nem volt része az eredeti beruházásnak, és 2 évvel ezelőtt egy ilyen közösségi gyűjtés keretében 8000 eurót szedtek össze, és abból hozták ezt létre. And Milan team was regenerate after this decision, and was just now everybody satisfied with this solution. És hogy valahogy már kialakult, hogy mindenki örül ennek a projektnek, és most már támogatják megint felülről is. És itt folyik hallgazdálkodás? Is there fish here? Milan will be saying to you, yeah. And just now it is... Oni si chcú pozrieť aj od vrchu, že celý systém. Pôjde, však ich povodíš, ale vlastne akože teraz je tvoj priestor, že im vlastne porozprávaj. Ja som im vysvetlil to, že jak to vznikalo historicky, a že vlastne potom si sa prihlásil cez Facebook, že ty si to spáchal a že sa staráš o to aj so svojimi kamošmi. No, tak ako kamoši sme dvaja, čo to, tak vlastne tu sa snažíme zachytávať dažďovú vodu. Odkedy sme spoznali Michala, už predtým to tak nejak fungovalo, ale v rámci... A hovor krátšie, lebo János ti bude prekladať. Tulajdonképpen 2 barát ezzel foglalkozik, tartsák ezt rendbe. Rájöttek közben, hogy Mihály mit csináltak itten, és ők szeretnének ezt folytatni. Hlavne ide povedať, že o zachytávanie dažďovej vody. Főleg azért meg akarják
fogni a vizet. tartani az esővizet. Žiaden potok tu nie je, voda tu je vlastne iba keď prší, hej, vtedy ako Hogy ju tu itt nincs zachytávame. semmilyen patakféle, csak az a víz, ami leesik. És sűrűn esik az eső itt? Tehát sűrűn nincsenek száraz Az időszakok? utolsó években nem lehet mondani, hogy sűrű eső esik. Hovorím, že poslední rok nedá sa povedať, že nejaká že sú nejaké bohaté S tým, že jazierka sú vytvárané na ilovom podloží, čo je veľký základ, čiže vlastne sú nepriepustné, alebo z veľkej časti nepriepustné, tak aj v tých najextrémnejších ako teplotách, ktoré boli extrémne poklesy vodných hladín po celom Slovensku, po celej Európe, tak tu ako bol stále len taký minimálny pokles, maximálne tých 70 cm na celej hladine, s tým, že sa tu nachádza hĺbka tak do 3,3 metra, 3,5 metra v tých jazierkách. Az, hogy a tónak az alja, hogy agyagból van, úgyhogy nem szivárog el a víz. És a legnagyobb hőségben is, amikor kevés volt az eső vagy valami, akkor a víznek a szinte körülbelül 70 centivel csak esett le. Ami máshol kiszáradtak, meg itten mindig megvan a víz. Azt lehet tudni, hogy mekkora területről gyűlik ide össze a leesővíz? Že z akej plochy sa tu zbiera tá voda, asi tak. Okolo 100 hektárov, pokiaľ Je to veľa. 7 hektár? 100 vagy 100 hektár? 100 hektárov hovorím. 100? Körülbelül 100 ágból. 100. Aha. No a voda sa tu zachytáva, že tu bola vytvorená vlastne, to je erózna rýha, toto hej, dažďová, kde predtým stekala tá voda a odtekala rovno dole do dediny, hej, bez toho, aby sa zachytávala. Ez a völgy, amit látjuk, ez tulajdonképpen erózió csinálta, ami a esővíz folyt lefele a falukba tulajdonképpen. És akkor ezeket kellett megépíteni? Ezeket kellett megépíteni. Ezeket a gátszerű. Tieto hrádze kedy ste postavili? Ale to bolo z projektu ako za Radičovej vlády, ale to rozrušili a potom Milan so svojou partiou to začali regenerovať. Áno, ale kedy ste to asi To postavili? bol 2011 a potom následne Milan, kedy to bolo? Keď ste to 2 roky na tom. 2018, 19. No ez 2011-ben épültek ezek a gátak, amikor Szlovákiának a Radičová elnök volt. Csak aztán azt hiszem 2 év kellett ezt megszüntetni, meg tulajdonképpen elengedni a vizet, hogy a gátak ne tartsák meg a vizet. Ők ezt 2 évre rá megtalálták, na és kezdtek ezzel foglalkozni, visszaállították ezeket, úgyhogy azóta ez így valahogy létezik. Ez a jó példa itt, hogy van nyitott vízfelület, tehát amit láttunk, az inkább ilyen víztartásra szolgált, ez pedig egy komplexebb rendszer, mert amellett, hogy a vizet felfogja, amellett a mikroklímát is segíti, meg van a horgászat, ez nagyon vonzó. Hát mi Székelytompán, hát mondjuk egy 3-szor akkora, mint ez a tó, és egyrészt halak vannak benne, tehát most már ilyen 3-4 kilós pontyokat fognak ki belőle, és a teheneknek nagyon fontos, tehát mezőgazdasági területen nagyon fontos, mert a teheneknek víz van, és Székelydáján is valamilyen tavakat tervezünk, tehát ott is ilyesmi lesz. Ez tiszta földről. Tehát ennek persze van egy módszertan, hogy kell. Igen. Agyagos a talaj, nem megy el a víz. Je dobre dôležité, že ako sú tie hrádze stavané, ako Janoš, pomôž mi preložiť, hej, že tie hrádze sú vo vnútri, sú prekladané s koreňami stromov aj vetvami. Lebo keď sú vlastne stále vo vlhkosti, aj to sme videli aj v teréne, že to nehnie, že to je vlastne jak armatúra, preto sú stabilné tie hrádze. No, hogy ezek a gátak hogy stabilek azért is, mert az építéskor felhasználtak mindenféle gyökereket, gájakat, és azok a fás dolgok, gyökeregályak, azzal, hogy nedvesbe vannak, hogy nem száradnak ki, akkor tulajdonképpen megmaradnak, és segítenek, hogy ez a gát, hogy erősebb legyen.
To je vlastne ako, že tie hrádze, ktoré sa podarilo vyvinúť vtedy, boli orientované vlastne na prekladanie. Dávam hrádzu, kolmo a dávam vetvy. A keď príde vlna so sedimentami, to naloží a to je jak betón, jak armatúra, to nepustí, to je stabilné. Hogy amikor építették, hogy ezzel a gájakkal, meg agyaggal, és ha jött az eső, hogy vízes lett, akkor és kiszáradott, akkor hogy az olyan, mint egy beton. Olyan, mint egy beton. János, követ vagy betont akkor egyáltalán nem is használta? Nem. Že ani kamene? Ani kamene. Len materiál miestny, tunak, ktorý bol. Csak amit itten találtak tulajdonképpen, én ott látom valamit, nejaké kamene. Čas sa použil napríklad stáde, hej, že sa zobralo a do hrádze sa dalo, ale s tým, že sa prekrývalo tými konármi. Gájakat, gyökerekkel. Halakat úgy telepítették? Természetesen kellett telepíteni a halakat. De a madarak is hoznak. No, že ryby ste tu sami vysadili, že nie prirodzenou cestou. Nie, vysadené tu sú. Ale je tu na veľa káčí a proste... Bloky, že tu sú, keď to poznajú. Blok. To je zákonom chránené. To žije iba v čistej vode. It is small animals which is black with yellow points. Sárga? Micsoda? De vadkacsák Ja, is vadkacsák, vannak, meg mindenféle. Hát visszatér az élővilág. Természetesen. Salamandrát van. Salamandra, ja. Salamandra je iné, toto žije vo vode. Salamandra žije v lese, ale toto žije vo vode, vo veľmi čistej vode. To sú... Hogy az nem a salamander, hogy kint nem a vízbe él, no és ezek csak tiszta vízben, hogy élnek. A szalamandra nem közvetlenül a vízben, hanem az átmeneti zónában él, vízes területen, viszont a tarajos götte az a vízben. Siklok, vízi siklok, Azt hiszem magyarul is nem rák a rák. A rák. Ahogy azok is itten élnek, ami tulajdonképpen a rákok csak kizárólag tiszta vízben. És ilyen nagyobb vadak, hogy őzek, meg vaddisznó, vagy ilyesmi? Nagyákákhoz zver, akkor... Tak nech prídu. You can walk around and to discuss. Akkor zver, je tu? No, to tu je všetko. Szönki, divoké szvinye. Nincsen? Igen, mindenféle állat. Vaddisznók. megvan a szemtorcam, ember köszönjük. Megvan 5 éve, egy egész víztanít. Na és...
dostáva vlastne tá dažďová voda a zároveň tie sedimenty fungujú ako špongia, čiže z nich oveľa pomalšie odteká tá dažďová voda a oni sú nasytené nejakými 40 až 50% vody, hej? Na, amit látok, ez a víz nem a forrásból származik, hanem esőkből. Itt nincs forrás, ez csak esővíz. Na és csináltak itt ezeket a gátakat, hogy lassítsák a víznek a folyását. Itten, hogy a víz idehagyja ezt a haradalékot, ez úgy működik, mint egy spongió, hogy magába szívja a vizet, egyúttal lassítsa a folyását. De ezt karban tartják, nem? Időnként. Karban kell tartani, ako často, každé 2 roky to čistíte, či... Nie, hrádzky ešte vôbec neboli čistené, pretože oni sú terasovito vyššie, hej, čiže my ich stále sa snažíme, nové hrádzky sa budujú hore, teraz sme hore spravili jednu kamenu, ktorej úlohou je tiež spomaliť tú rýchlosť vody, hej, lebo čím pomalšie voda steká, tým pomalšie vymýva, hej. Igen. No, hogy még nem javították ezeket a gátakat, de fokozatosan építenek mindig tovább. Most az utolsó kőből van építve, nem tudom, fogunk-e látni. És ez azért is fontos, mert megfogja a hordalékot, és nem tölti fel a tavat hordalékkal. Ez, amit mondtam a dájaitónál is, tehát ott is, ha nem akarjuk, hogy újra feltöltse, akkor ki kell alakítani ezeket a kis fogógátakat, amik megállítják a hordalékot. Kb. Így néz ki a terület. Igen. Vagy az ott jó. erdőltem, de elátkoztam a helyen. Ne. Mondom, itt a zajból megint kellett kívül. Aha. Vannak-e még gátak? Itt már nem nagyon. De azt mondta, hogy... Ja, ott van még fönt. Azt mondta, hogy itt még fognak rakni. Nem csak a lampára felé jár, aki körül. Nahornáte, že je plno kormoránov. A teraz ten stimulujú populáciu druhov a takých. Etetik. A környéke is? Igen. És a horgászok járnak? No, ő ten a horgász. Chodzicie tu ako výlovy alebo také robíte? Nie. Nem. Šťastný život rýb, že to bez chytania. Hogy nem jönnek ide a horgászok. Csak hagyják. Igen. Nie, my len ich chováme, Csak a kormorán. zubáče keď budú. No zubács, hogy mondjam magyarul. Valami fajta... Igen, mindegy. Zander. Igen. Zandat. Deutsch. Wow. Zander Deutsch. Pontje. Igen, de ponty vajon? Pontje. Szilvia. Van itt ponty. Ponty? Igen. Is. Harcsa lehet, csuka, ponty. Csuka is van. Nincs jelhagyó fordítót, én is azt akarom. Sokféle hal, ezek biztosan. You see on the more big slope, it is necessary to more dense to build. Aha. Tehát mondta, hogy mindig fontos kinézni, hogy milyen dőlése van ennek az ároknak. Mindig oda kell először tenni, ahol nem olyan nagy a dőlése, mert ha oda teszem a nagy dőlés, ott elviszi. Tehát itt olyan helyre kell tenni, nem olyan nagy a dőlése, ott feltölti, addig is felmegy, amíg nagy a dőlés, akkor szép lassan az egész árkot fel lehet tölteni. Kiegyenlíti. Tehát ez, hogyha következően folytatják, ez szép lassan feltelik, tehát nem lesz ez a mély árok. És a tó előtt pedig ezek tényleg kimondta nagyon fontosak, mert a tavat az feltölti hordalékkal, és akkor nem csináltuk semmit. Akkor 200 év múlva feltelik. Még annyi se. De tudod, hogy milyen hamar feltelik? Hát a levelektől, de nem a levelekkel van, a talaja van a baj. Tehát ez ha engedi le a hordalékot,
hihetetlen hamar feltelik. Nagyon gyorsan feltelik. Ha egyszer megbontja, tonna számra viszi a földet. Küldi le Szulinára. Románoknak nagyon nagy terület. Nincs elég földjük, mert legyen több földjük. Egyéb kérdés van, vagy mehetünk? Oké, we can go then. Okay. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Dankeschön. Ďakujem. Ďakujem. May I ask for a signature for our list? Can you sign for me? Że podpisać. 27% a területnek, nem csak a szabad terület, de ez a városi területek, és már ennek a sivatagosodás, úgymond kiszáradási folyamatnak van alávetve. Ezt tudjuk, nálunk is a parkokat nem öntözik a virágok, mint kiszáradnak. Tehát muszáj öntözni, de nem mindegy, hogy honnan van a víz, és akkor az a jó, hogyha az eső vizet, amit felfogunk, azt ide vezetjük. És itt is egy ilyen kis projektet meg lehet csinálni. Every cubic meter of rainwater, it is necessary not to push to water channel system and go away, but to harvest and vapor to atmosphere. Tehát ne engedjük el a csatornába, a kanálisba, hanem itt megfogja, és akkor egyrészt a talajba megy, de másrészt pedig elpárolog, tehát egy kellemes mikroklimát biztosítjuk. And main problem of every villages and towns around the globe, it is with decreasing of underground water, because it's all water, rainwater channelized, and this water not saturate to soil. Igen, tehát ez egy általános probléma, nem csak itt, hogy a talajvíz szint csökkent. Tehát például Magyarországon évente 2 cm csökken a talajvíz. Nálunk is csökken, úgyhogy ezt kell valahogy egy picit megakadályozni, és minden esővizet felfogni. Because it's for understanding if it is annually runoff from 1 square meter 500 liter per square meter, which means after 10 years is 5 cubic from 1 square meter. After 100 it is 50 cubic meter. It is 50 meter of column of water. Tehát azt mondja, hogy egy évben, hogyha 1 négyzetméteren 5 köbmétert, akkor gondoljuk el, hogy 10 év múlva, 100 év múlva hány köbméterről beszélünk. Itt óriási mennyiségekről beszélünk, ha bár kicsinek tűnik. Ami elveszítődik. Igen. And this water lost from a small water cycle, and it is a result why it is not water vapor, not create rain, and it is loss of rain too. Igen, tehát ez mind hiányzik a kis ciklusból, és akkor csodálkozunk, hogy miért nincs eső. Hát azért nincs eső, mert nincs víz, ami felmenjen a felhőbe is, csak valahonnan nagyon messziről kell jöjjön az, amit kérdeztél. Tehát hogy lehet esőt? Úgy lehet esőt csinálni, hogy megtartjuk itt a vizet, ami elpárolog, és utána visszaesik eső formájába. Which means if you have, for example, village which is, for example, have 100 properties, 100, which means annually is lost around 1,000 cubic meter, channelized to stream and river, and to create impact on the flooding and water loss from, and you have more dry. Tehát gondoljuk el, hogy egy faluban van 100 ház mondjuk, a 100 házból lefolyó víz az mind a folyókba megy, és szépen azt eleresztjük, és ez mind hiányzik, ez mind nincs itt a helyi rendszerben. On the local government you can create with this condition for urban planning process. Everybody who is ownership of properties need to harvest water to your garden and vapor. Tehát ezt a helyi önkormányzatnak a feladata, hogy egy ilyen szabályzatot dolgozzon ki, hogy minden háztulajdonos az esővizet valamilyen módon így megfogja és ott tartsa a faluban. Very simple idea, it's not complicated. Nem egy bonyolult elképzelés, ez egyszerűen csak neki kell fogni. And which means your community, you are rural, but every community can to be create this system for rainwater harvesting in urban zone too, in Travilan, in village direct.
Azt mondja, hogy itt vidéki településekről jövünk, de ez nem számít, mert az is urbánus területnek számít, tehát beépített területnek, és ezért nagyon fontos, hogy ezek a falukban is ezt a rendszert kidolgozzák. And I will send to you video how was created this rain garden. Okay. És el fogja küldeni a videót, hogy ezt ott csinálták el, most ilyen kicsi valaminek néz ki, de bizony, amikor csinálják, akkor ott elég komoly munka folyik, úgyhogy... Több ilyen van a városban? You have more like this in the town? Yeah, it's about, in Kosice is about 50. Tehát azt mondja, hogy Kassán körülbelül 50 ilyen kis vízkert van. And we are starting building around schools because it's schools. It is space which is better for recovery of the climate together for our kids. Azt mondja, hogy az iskolákkal kezdték, mert az iskolákban a gyerekek egyrészt érdeklődnek is, tehát ilyen nevelési szempontból is fontos, hogy az iskolákban a gyerekeket neveljék is, másrészt pedig az iskoláknak van alkalmas hely is, ahol ezt meg lehet csinálni. And this is one and the second is in this place. Aha. Tehát azt mondja, hogy kettő van egy itt, és van ott benne is van egy. Bent ott, igen, látszik. Ott látszik, ottan benne betyűsük. I'm trying to make this thermocamera now, we will see. Tehát most egy termokamerás képet készítő, lássuk a hőmérséklet különbséget. Ez egy applikáció? Igen. Applikáció. It is more this. Yeah, but I can see on the protocol. Tehát most is látszik egy kis, most amikor tényleg semmi olyan körülmény nincs, tehát nem meleg az aszfalt, nem semmi olyan körülmény nincs, ami ezt kedvezővé tenni, de most is látszik, hogy van egy hőmérséklet különbség e között és a környezet között. Okay, this is very simple solution. It's not big and is regulative for urban planning and village. It is very important to manage change of water. Tehát amikor a tervezés városba vagy településen tervezik, amikor a pugot csinálják, vagy a szidút, vagy mit tudom, milyen tervezési folyamatban, a településeken, akkor ezt érdemes bevenni, mert hogyha be van véve, akkor már elindul egy folyamat, és akkor tudják az emberek mit csináljanak. Akkor már kötelező lehet tenni. Hát mondjuk ez csúnya szó, hogy kötelező. Helyi rendelettel. Nem szeretjük, ami kötelező, de valahol igen, egy ajánlás, amit jó betartani. De kötelező is lehet. Wall is about 14.9 degrees and this is about 10 degrees. Tehát a környezet az 14 fokos, és ott az a rész az 10 fokos van, úgyhogy 4 fok különbség van most, amikor nyáron ez nem sokkal jobb. várná az ember. Summertime it is more big difference. Igen. Tehát nyáron ez a különbség sokkal fontosabb, sokkal jelentősebb. Okay, we can go to discuss around here. Okay. Every year, many times last Most videót csinálsz? Mit csináljak? Csak kérem, hogy fordítsa. Igen. Amúgy is csak. Igen. Jó, tehát hogy ez az egyik képen látható volt, hogy ez teljesen száraz terület volt, fű se nőtt itt. And we are building swales. És övárkokat építettek. And with swales is harvested rainwater, is stored here, and everything is growing. And these trees are from not planted. Yeah. Tehát, hogy megcsinálták ezeket az övárkokat, hogy az első vízet visszafogják, és ezáltal, hogy visszavízesedett, ott leszivárgott a víz, így a zöld növényzet is visszajött, és amit itt látunk, a fák, amik jönnek föl, azokat nem ültették, azok úgy maguktól jelentek meg. Tehát csak ennyi, hogy árkokat készítettek? Igen.
hogy a vízháztartás a And you can helyre walk álljon. around and you can see, and if you have some place to select or to speak something, you can. Kicsit körbe járunk, aztán Anyway, what you can to decide what is good for you. Maybe this side or. Nem tudom, mindjárt kitalálom, csak meg akarom nézni, hogy a kártya. Hát az nem baj, hogyha a fák vannak a háttérben. Mindjárt, fél perc. Igen, itt a háttérben nincs panel, semmi. Ott jó? Csak pont lejár a kártya, és meg akarom 20 másodperc, hogy átváltson a következő kártyára. Gábor, félelmetes. Milyen vagyok? Félelmetes. Én miért vagyok félelmetes? Hát nem van. I also have a